Tehát egy ipari robot az alapvetően áll. Vehetsz hozzá egy kiegészítő alkalmazást, hogy el tud csúszkálni egy szintén kiterjesztett, de még mindig meghatározott pályán. A humanoid robot meg el tud menni az alkatrészét, megcsinálja a munkát, és visszaviszi, ahol találta. Manapság ott tartunk, hogy AI-jal fejlesztjük az AI technológiát, nem csak mi, hanem gyakorlatilag az összes AI-ban jártas szereplő. Tehát ez valahogy indukálja saját magát is. Azért nehéz együtt dolgozni, vagy új kívásokat rejt együtt dolgozni robottal, mert a robot mindig ugyanazt fogja csinálni, mindig ugyanott odavárja az alkatrészt, és hogyha az ember nem odarakja, vagy más alkatrészt tesz oda, akkor az egy kérdés, hogy fel tudjuk-e ismerni, vagy nem. Van-e hozzá szenzorunk, vagy nem. Ha nem, akkor nem fogja tudni például felvenni azt az alkatrészt. Sok szeretettel üdvözlöm a hallgatókat, ez itt a KUKA robotikai témájú podcastja, a Múlt Jelen Robot. És a mai adásban az emberek és a robotok közös munkájáról fogunk beszélgetni Nagy Alex-szel, Dakos Mátéval és Patkó Ákossal. Sziasztok! Köszöntelek titeket a stúdióban. Sziasztok! Sziasztok! Mindenek előtt arra szeretnélek kérni titeket, hogy mondjatok egy pár szót magatokról, és hogy mit csináltok ti a KUKA-nál. Kezdhetette Alex? Jó, kezdem én. Nagy Alex vagyok, én egy gyártásfejlesztéssel foglalkozom a KUKáknál, ez mindenféle gyártó környezeti és gyártó technológiai részét befolyásoló tevékenység. Itt robotcellákról és gyártósorokról beszélünk, ezeknek a tervezése mind technológia, mind folyamat oldalról. Nagyjából így tudnám ezt leírni, tehát robotokat teszünk le a gyártásban, és felkészítjük őket arra, hogy ezek termelésben aktívan részt vegyenek. Én Patkó Ákos vagyok, én a Kompetencia Centert vezetem a KUKánál. 5 csapatból álló részlegem van, akik a termékekkel foglalkozó technológusok, tehát hogy az Alexék által csinált gyártósorokra a termékeket implementáljuk, illetve a tesztrendszerek tartozik még hozzám, a gyártás végén pedig leteszteljük ezeket a termékeket, hogy meggyőződjünk róla, hogy az ügyfelek megfelelő minőségűt kapnak. Én Dakos Máté vagyok, én 3 éve dolgozok a KUKánál, és egy gyártó részleget vezetek, ami a robotok vezérléseit gyártja, és az azokba épülő kábeleket. Köszönöm szépen! Készültem egy ilyen nagyon rövid kérdéssel, hogy tudjátok-e esetleg, hogy hívták az első robotokat? Nagyon kedves kis nevük volt, és ilyen kis teknős alakjuk volt. Ez egy neurológiai kutatás részeként valósult meg ez a projekt, és Elmer és Elise voltak. Ők tulajdonképpen ilyen modelljei voltak az agyi kapcsolatoknak. Azt próbálták meg megmutatni, hogy hogyan dolgoznak együtt az idegsejtek, a neuronok, és ezek voltak talán így az első robotok, de ez egyáltalán nem ipari alkalmazás volt. Úgyhogy be is dobnám, mert ti ennek sokkal inkább a szakértői vagytok, hogy mióta dolgoznak együtt az emberek a robotokkal. Hát a legelső robotot, amit ipari robotnak hívtak, azok már megjelentek az 1960-as éveknek az elején, de én szerintem leginkább az 1980-as évektől tudjuk azt mondani, hogy akkor indult el egy ilyen tömeges használata a robotoknak, amikor a nagy autógyártók elkezdték ezeket tömegesen alkalmazni. Igen, valahol az igények felmerülésével kezdték szerintem egyre inkább gyártani a robotokat, és lett az ipar része egyre inkább a robotika. Minél többet, minél olcsóbban tudjanak gyártani bizonyos ipari szereplők, hiszen egy nagyon jó megtérülési eszközről van szó, és ahogy a világban egyre inkább súlypontot kapott a tömeggyártás, szerintem ez úgy lett egyre inkább hétköznapi az ipari termelésben. Fontos szerintem szétválasztani, hogy dolgozik együtt ember és robot, hogy nagyon sokáig robotokat elkülönítve kellett kezelni, és aztán megjelentek a kobotok, amik valóban képesek az ember
ember mellett dolgozni megfelelő szenzorikával. Szóval ezt így kell tekintenünk, hogy a robot és ember hogy dolgozik együtt, hogy ennek történelme és több generációja van. Mikor szabadultak ki a robotok a ketrecből? Hát szerintem pontos évszámot nem fogok tudni mondani, de így a 2000-es évekre tenném, amikor már elég pontos nyomatékszenzorokat vagy kapacitív szenzorokat tudott minden robotgyártó beépíteni a robotokba. Tehát gyakorlatilag képesek voltunk elektronika oldalról érzékelni az embert. Most lehet, hogy nagyon mélyre megyek, de itt akkor felmerül az a kérdés, hogy ugye a mai napig léteznek olyan ipari robotok, amik nem kollaboratívak, és mellettük pedig a kollaboratív robotika is egyre nagyobb teret nyer. Hol választanátok szét a két területet? Mi az a szegmens, ahol mindenképpen azt gondoljátok, hogy a hagyományos ipari robotoknak van helye, és mi az a szegmens, ahol azt gondoljátok, hogy igen, ide már kollaboratív robotokat kell szállítani? Szerintem mindenképp a méret és gyorsaság szempontjából tudjuk az ipari robotok felé billenteni a mérleget, tehát ők ebben jók, hogy borzasztó nagy tömegeket, nagy gyorsulásokat nagyon gyorsan tudnak kezelni. A kollaboratív robotok inkább ilyen finomabb mozgásokra képesek és alkalmasak, hiszen így tudják megőrizni azt a védelmet mondjuk az emberrel szemben, hogy a közvetlen közelébe is tudnak dolgozni. Ez itt van valahol a határa a két technológia között. Egy ipari robotot is lehet finomítani a végtelenségig, hogy közelebb lehessen engedni mondjuk egy humán alkalmazáshoz, viszont ez mindig azzal az áldozattal jár, hogy lassul, és sokkal nagyobb odafigyelésre van szükség. Igen, itt nagyon fontos megjegyezni szerintem, hogy ne kollaboratív robotokról beszéljünk, hanem kollaboratív alkalmazásokról. Most idén például kijött ugye egy új ISO szabvány, ami pont ezeknek a kollaboratív robotoknak a tulajdonságait húzta be egy szabvány alá, és itt tulajdonképpen már nem csak a robotra kell koncentrálnunk, úgymond, hisz, hogyha ugye pont volt egy ilyen projektünk, ahol ugye néztük azt, hogy a csavarozó berendezések is mennyire tudnak biztonságosan működni, hogyha ugye felhelyezzük őket kobotra, és azért ott is rájöttünk, hogy magának a csavarozó eszköznek is kollaboratívnak kell lennie ahhoz, hogy teljesen biztonságosan tudjon működni. Most abszolút olyan példákról beszélgettünk, amit mondjuk egy gyárban vagy egy összeszerelő üzemben tudunk elképzelni. Mi van akkor, hogyha így az adminisztratív területeken nézzük? Ott hogyan lehet robotokat alkalmazni? Egyáltalán beszélhetünk olyan robotokról, amik nem mondjuk csak így fizikai valójukban jelennek meg, hanem szinte láthatatlan alkalmazások? Ha a szoftver oldalt nézzük, ugye robotizált szoftverekről beszélünk, abszolút. Ugye ezek a szoftverek alapvetően egy előre meghatározott folyamatot követnek, és egy nagy töltsérbe irányítják a felhasználó által elvégzett inputok alapján a folyamatokat. Itt egyre inkább szerintem lehet ezeket alkalmazni, egyre inkább a hétköznapi életben is protokollok szerint dolgozunk, egy-két bemenő adat megadásával nagyon jó szoftver folyamatokat lehet megalkotni low-code környezetben, tehát nem kell hozzá egy nagyon erős programozói tudás, hanem egy pár csempe bemozgatásával ugye ezeket össze is lehet illeszteni. Egy átlagos irodai felhasználónak egyébként a robotikában is valahol ez kezd így a standardé válni, hogy minél inkább hétköznapi, könnyen elérhető robotizációt tudjunk behozni, mind szoftver, mind hardware oldalon. Én onnan világítanám meg, hogy mire használtunk régen robotokat. Az unalmas, ismétlődő vagy nehéz feladatok elvégzésére, és ez a szoftverben is, tehát gyakorlatilag amikor megcsinál, amit Alex most mondott, hogy megcsinál valamit a szoftver helyettünk, azok általában unalmas, ismétlődő dolgok, és erre már széles körben elérhetőek robotszoftverek. Igen, és hát várható, hogy ez azért formálni fogja a következő éveknek a munkatartalmát, amit most jelenleg a kollégák adminisztratív területen végeznek, tehát pont ezek az ismétlődő, monoton ciklusok, amiket kell néha végezni, ezektől tudnak tulajdonképpen később majd a robotok által mentesülni a kollégák.
Ezt egy kicsit konkretizáljuk azért. Szerintem ezt nagyon nehéz elképzelni, hogy most akkor pontosan miről is beszélünk. Van egy admin munkád, az a feladatod, hogy összeszedj egyik Excelből egy másik Excelből, összenéz, mindig ugyanott van, és a vállalatirányítási rendszeredbe pedig feltöltsd. Ez például tipikusan elvégezhető robotszoftverrel töredékidő alatt. Tulajdonképpen le tudja modellezni teljes egészébe egy ilyen szoftverrobot azt a munkát, mint hogyha egy ember ülne a gép előtt és kattingatna jobbra-balra. Igen, különböző döntési pontokat meghatározol, hogy ha ez történik, akkor ide küld, ha egy másik szituáció, egy esemény következik be, akkor egy másik e-mail címre töltsd fel az adott jegyet vagy igényt, és akkor ezt a szoftver az automatizmus alapján szépen intézi magától, és azt veszi észre az egyszerű felhasználó, hogy külön beavatkozás nélkül végment a folyamat, és mindenkinek csak egy nagyon pici interakciója volt a folyamatban. Itt lényegében az értékadást figyeljük és elemezzük, és minden olyan dolgot igyekszünk átadni a robotnak, amihez nem kell emberi jelenlét vagy emberi döntésképesség. Szerintem egy nagyon fontos területre terelted ezzel a szót, ezzel az utolsó mondattal, hogy mik azok a területek, amiket viszont a robotok semmiképpen nem fognak meghódítani. Tehát mi az a része, akár a munkavilágának, akár az életnek, ahol akkor is mi emberek maradunk a legfontosabbak, vagy csak mi fogjuk tudni elvégezni, ahol nem fognak minket leváltani a robotok, mert azért lássuk be, lehet, hogy mondjuk nekünk nem annyira félelmetesek még a robotok, vagy lehet, hogy félelmetesek, csak nem valljuk be, de hogy azért nagyon sokan tartanak attól, hogy a robotok elveszik a munkájukat, ez egy nagyon gyakran ismételt frázis. Szerintem szedjük ketté ezt a témát és kérdéskört, vagy több mint ketté, mert ez azért egy elég komplex téma. Azt gondolom, hogy ugye korábban már említettem a protokollokat és a folyamatokat, és erre jó a robotizált szoftver, és jó a robot. És ennek az ellenpólusa, amikor mindenképp szükség van az emberi jelenlétre, az a kreativitás és a probléma megoldás, amikor több tényezőt kell folyamatosan figyelni, értékelni, és ez alapján kell egy következő döntési pontot meghatározni, ami egyedi. Ebben az esetben mindenképp kell az emberi szellem adta lehetőség. És szerintem ugyan az AI már itt van a nyakunkon, és egyre inkább beszövi mindenki telefonjába és hétköznapjába a technológia magát, de még azért az ipari felhasználás ilyen mértékű hasznosulásától még azért messze vagyunk, bár egyre közelebb az alkalmazások által. Tehát minél többet használjuk, annál inkább közelebb kerülünk. Szerintem ez egy nagyon paradox kérdés egyébként, mert az elmúlt sok évben mindenhol arról beszélünk, hogy óriási munkaerőhiányunk van. Minden cég ezzel küzd. Mellette azt is puffogtatjuk, hogy a robotok meg elveszik a munkánkat. Szóval szerintem robotokra könnyen automatizálható, ismétlődő, unalmas munkát kell, hogy bízzunk, hiszen aki bemegy dolgozni, szeretné, hogy a munkájának legyen hozzáadott értéke, tehát az ő munkáját nem fogja ma elvenni. Szerintem fontos az időt is megemlíteni, hogy mikor fognak minket helyettesíteni. Alex behozta az AI-os kérdést, ugye ezek ma most már nagyon fejlett nyelvi modellek, és nagyon jól lehet beszélgetni velük. Amire a robotikában szükség van ma, az egy jó és pontos képfeldolgozás. Mert ma azt tudja a robot csinálni, hogy elveszi ezt a poharat, és mindig innen szeretné elvenni, és mindig oda fogja lerakni. Aztán, hogy ezt kibővítsük, adva tudunk szenzorokat tenni mögé, de hogy ide valódi rugalmasság legyen, ahhoz valóban úgy kell képet feldolgozni, mint hogy egy ember csinálja. És én úgy látom, hogy az AI-nak itt lesz jó szerepe minden robotgyártónál és minden robot alkalmazásnál, hogy fel fogjuk tudni ismerni a környezetet, és már nem kell akkora előkészületet tennünk egy automatizált robotcellához. Én is leginkább itt az érték hozzáadásánál fognám meg ezt az egész témát, tehát szerintem abban fog módosulni a jövőben az ember által végzett munka, hogy egy magasabb hozzáadott értéket kell képviselnie. Szerintem nagyon, nagyon komplexen válaszoltatok meg a kérdést, és igazából a mesterséges intelligenciát én is szerettem volna behozni, hogy ti hogy látjátok, hogy a mesterséges intelligencia
térnyerése hogyan fogja átalakítani a robotoknak a világát, mert hogy azért mindig vannak ilyen robbanáspontok a robotika fejlődésében, és szerintem a mesterséges intelligenciával megérkeztünk egy olyan pontra, ahol már nem csak a fizikai térben létező robotok, vagy a szoftver robotok fejlődése ugrásszerű, hanem tényleg most már a hétköznapi emberek is minden nap találkoznak a mesterséges intelligencia termékeivel és szolgáltatásaival. Hogy látjátok, hogy ez hogyan fogja akár ilyen robbanásszerűen megváltoztatni majd az ipari alkalmazásokat is? Hát a programozásuk az mindenképpen egyszerűbb lesz, tehát most már az új generációs vezérlőkkel mi is fel vagyunk arra készülve, hogy AI megoldásokat alkalmazunk majd a későbbiekben. Ugye amikor integrálunk egy robotot, azért az most jelenleg még egy elég összetett feladat. Tehát itt azért több hetes munkákról van szó általában, mire egy robot tényleg bugok nélkül tud futni abba a környezetbe, és valóban hatékonyan tud dolgozni. Szerintem ebben rengeteget tud az AI majd hozzáadni. Manapság ott tartunk, hogy AI-jal fejlesztjük az AI technológiát. Nem csak mi, hanem gyakorlatilag az összes AI-ban jártas szereplő. Tehát ez valahogy indukálja saját magát is azzal, hogy egyre többet alkalmazzuk ezt a tudást és ezeket a képességeket, egyre sikeresebbek leszünk ebben a technológiának az alkalmazásában, és valóban, ahogy mondtad, robbanásszerű kiugrás lesz elérhető, és nem csak olyan szinten, hogy mit programozunk bele ezekbe a szoftverekbe, meg ezekbe az alkalmazásokba, hanem mondjuk mit nem kell már beprogramozni, mert az AI saját magától lehozza az adott kihívást. Például, ha megmondjuk a robotnak, és mondjuk az Ákos által meghatározott pont, hogy itt van az asztalon egy bögre, és ezt a bögrét már a szoftver az AI által ki tudja önmagától kerülni, külön beprogramozás nélkül, éppen attól függően, hogy még térnegyedben mozog az adott robot applikáció, és ezt nem kell már beleírni a szoftverben, hanem ez saját magától megoldja. És egyre több ilyen alkalmazott tudást viszünk bele a folyamatokba, és egyre több gyakorlatunk lesz, ez annál sikeresebb, és annál bátrabban fogja minden cég és terület ezt alkalmazni. Szóval nagy potenciált látunk ebben, abszolút. És nagyon a hajnalán vagyunk szerintem. Ha egy nyelvi modellel beszélgetünk, azért csomó megkötésünk van. Felszínen úgy tűnik, hogy azért mindent tud és mindenhez ért, de valójában mélységeknél még nem tartunk. Talán az én ChatGPT-ben nemrég tudtam bekapcsolni a mélykeresés funkciót, meg pár hete jött csak a mély gondolkodás. Szóval az AI elhiteti most velünk, hogy mindenre készen áll. Robotikai alkalmazásokon mindenki nagyon dolgozik, és mindenki nagyon szeretné integrálni, és amúgy tök jól összefoglaltak a srácok, hogy látnunk kell, felismernünk kell, érzékelnünk kell, és döntést kell hoznunk, és ebben, amikor ezeket stabilan el tudjuk érni mesterséges intelligenciával, akkor elképzelhető egy olyan jövő, hogy veszünk egy robotot, és elmondjuk neki, hogy azt szeretném, hogy a poharat mindig rakd el a raklapra, és kész voltam a programozással. És nem kell kitűznöm, hogy amúgy nem menj neki a kerítésnek, meg nem menj neki embernek, meg ne törd össze, meg a nagy csomó olyan kritériumot, amit most megadunk programozáskor, azt nem fog kelleni elmondanunk, hanem evidencia lesz. Ebből nekem az rajzolódik ki, hogy valami olyasmit vártok, most nem jósolni szeretnék abból, amit mondtatok, de hogy egy kicsit az az érzésem alakult ki, hogy az alapján, ami most történik, mondjuk a mesterséges intelligenciával, arra lehet számítani, hogy a robotika még egyszerűbbé válik, vagy még elérhetőbbé mindenki számára, de hogy már most is arról beszélhetünk, hogy tulajdonképpen a programozás is sokkal egyszerűbb, mint mondjuk 10 évvel ezelőtt. Nézd, már tudsz venni humanoid robotot otthonra, aminek nem kell megmondani, hogy ne törd el a tányért. Tehát, igen, hogy vannak gyártók, akik ilyen felhasználás területén már nagyon előjárnak. Igen, illetve ugye egyre inkább bejön így a hétköznapokba, ha azt nézzük, automatizálás és robotika terén. Gyakorlatilag az elektromos önvezető autók is egy autonóm robotként funkcionálnak egyértelműen, és ez is egyre inkább ott van már a hétköznapjainkban, és egyre több tudást
sikerül kiszedni ebből a technológiából, egyre inkább az iparba is át tudjuk emelni ezeket a tudásokat, elég csak az AMR-ekre és az AGV-kre gondolni, mondjuk a logisztikai felhasználásoknál, vagy különböző dropshipping kiszolgálóknál, és igen, egyre nagyobb szeretet fognak kivágni az ipari életből is ezek a megoldások. Hogyha már a humanoid robotokat szóba hoztad, akkor nem fogjuk tudni megkerülni ezt a kérdést, hogy egy kicsit arról is beszéljünk, hogy a filmekben hogyan jelennek meg a robotok, és nem hiszem, hogy váratlan lesz a kérdésem, de hogy van-e olyan kedvenc alkalmazásotok, amit mondjuk láttatok valahol, és el tudjátok képzelni, hogy a jövőben tényleg meg lesz valósítva? Vagy akár ti megvalósítjátok? Nagyon jó kérdés. Igen, nekem van egy nagy autógyár, már használ humanoid robotot, olyan fémipari alkalmazásokra, ahol én nagyon látok potenciált. A lemezmegmunkálás, hajlítasz lemeztáblákat, egy nagyon nagy gépbe kell beraknod egy pici alkatrészt, és a kezed mellett történik a hajlítás. Ez egy olyan egyszerű munka, amit szerintem egy humanoid robottal tökéletesen el lehet végezni. De egy ipari robot nem alkalmas rá. Ipari robot nehéz vele megoldani. Meg lehet vele oldani, de neki mindig kötött lesz a pályája. Tehát egy ipari robot az alapvetően áll. Vehetsz hozzá egy kiegészítő alkalmazást, hogy el tud csúszkálni egy szintén kiterjesztett, de még mindig meghatározott pályán. A humanoid robot meg el tud menni az alkatrészért, megcsinálja a munkát, és visszaviszi, ahol találta. Tehát kisebb átalakítás kell hozzá a területen. Ez nagyon futurisztikusan hangzik. Igen, talán ez, hogy egy az egybe tudja helyettesíteni az ember, talán ez az, ami nagyon nagy előnye lehet egy humanoid robotnak. Tehát mondjuk egy olyan munkát, amit még előző nap teszem, azt egy emberi lény csinált, annak a helyére be tudsz állítani egy humanoid robotot, talán itt van a legnagyobb előnye ennek. Nagyon hálás lennénk, hogyha a mosogatógépbe való bepakolást ki tudnám váltani. Pont ugyanezt akartam mondani. Esetleg ruhahajtogatást, de... Teregetést. Összességében azt gondolom, hogy a robotika akkor lesz sikeres, hogyha egy asszisztensi funkciót egy ilyen humanoid eszközre ki tudunk szervezni, aki segít minket információban, szervezésben, ugye ez már részben megvalósul, és segít abban, hogy fizikai tárgyakat A-ból B-be elmozgassunk, elmenjen helyettünk bevásárolni, kivigye a szemetet, és mindenféle nem szeretett munkát megcsináljon helyettünk. Ez akár a hétköznapokban, akár az ipari életben is ebben nagy potenciált látok, és mi tudjunk azokkal a dolgokkal foglalkozni, ami igazán számít, mert nagyon sok időt és energiát töltünk azzal, hogy nem fontos dolgokkal foglalkozunk, és szerintem ezen érdemes lenne változtatni hamarosan. Ez nagyon-nagyon messzire vezet, amire most így ráterelted a figyelmet, és egy kicsit így meg is maradnék itt. Nekem az egyik kedvenc filmem, ami egy animációs film, az a Wall-E, ami hát igen, robotokról szól. De azért szerettem volna idehozni ezt az egészet, mert hogy ott szerintem nagyon jól megjelenik, hogy mekkora teret tudnak nyerni a robotok, hogy tényleg maximálisan kiszolgálják az embereket, illetve itt maradnak a földön takarítani. Remélem senkinek nem most spoilereztem el ezt a filmet, ha mégis, akkor mindenki nézze meg. Hogy nektek van esetleg ilyen filmes példa, ami nagyon a látóteretekben van? Most így mondtad, hogy tényleg nagyon szeretnél egy ilyen, akár ilyen asszisztenst, aki... Egy Jarvis nagyon jól jönne otthonra. De amiről beszéltél, ez inkább a Will Smith-szel a Én a robot. Hát igen, azt is be lehetne hozni. Igen, akkor az Én a robot. Szóval, hogy szerintetek a filmekben, amik megjelennek ilyen példák, azok mennyire életszerűek, vagy mennyire képzelhető el, hogy egyszer eljutunk idáig? Szerintem idővel biztosan. Nekem az Alien filmekből volt a Bishop nevezetű humanoid, akire ugye egy ideig nem is jöttek rá, hogy ő valóban egyébként egy robot, majd amikor ugye megsérült, akkor derült ki, hogy ő egyébként egy humanoid robot, de egyébként nem tudtad így alapból megmondani róla, hogy ő most ember, vagy pedig robot, és teljesen úgy tudott beilleszkedni a környezetébe, hogy ugye nem volt felismerhető. Akkor
Lehet, hogy mi is azok vagyunk. Lehetséges. Csak én. Csak jól titkoljuk. És neked mi a titkod? Hogyan... Indukciós töltés esténként. Érthető. Viszont maradva a filmeknél, mire használhatnak még ezen a területen robotokat? Azért feszegetem ezt a témát, mert szerintem ez így nagyon közel van az emberekhez. Azért szerintem a vizuális igényeink elég nagyok. A filmeket mindenki szereti. A Wall-E-t remélem most már mindenki szereti. De mi az, amire a hétköznapi ember is gondolhat, hogy ezt igen, robotok csinálják. Ugye felmerült a dropshipping, valószínűleg rendelni mindenki szokott dolgokat. Szerintem, hogyha a mai valóságnál maradunk, akkor robot porszívója, az már nagyon sok embernek van, egyre több embernek van robotfűnyírója. Ezt 15 éve még nagyon nehéz lett volna elképzelni, hogy nem kell füvet vágni, vagy nem kell porszívozni, hanem elmegyek otthonról, és viszonylag jól kitakarít helyettem a robotporszívó. Úgyhogy szerintem most a realitásban itt tartunk, hogy ezek elérhetők már a háztartásokba. A következő lépés, amiről beszélgettünk, a humanoid robotok. Ugye itt a helyváltoztatás nagyon fontos, mert ha az ipari robottal összevetjük, egy ipari robot az mindig azt a munkát fogja nagyon jól elvégezni, amit rábíztunk egy autógyárba, egy pontheggesztést, és ő ezt tudja. És szerintem nagyon hamar fogunk látni már az utcákon is humanoid robotot közlekedni. Évek. A nagyon hamar úgy értem, hogy az évek. Hát, igyekszem megbarátkozni a gondolattal addig. Záró kérdésként arról szeretnélek megkérdezni titeket, hogy nektek mi volt az első olyan élményetek, ahol testközelből tapasztaltátok meg, hogy hogyan működik együtt ember és robot, vagy esetleg ti, amikor dolgoztatok ilyen alkalmazáson, akkor mi volt a benyomásotok, milyen feladatot vagy problémát oldottatok meg, melyik a kedvenc ilyen projektetek, ami nagyon sokat jelent, vagy ami akár az érdeklődéseteket befolyásolta ebbe az irányba? Hát én egy autógyárban láttam legelőször robotokat ilyen alkalmazásban, és engem lenyűgözött az, hogy mondjuk egy présüzemben milyen feladatokat tudnak betölteni ezek az ipari robotok, és mennyivel gyorsabban és hatékonyabban tudják végezni a munkát, de ugyanúgy a hegesztéseknél, illetőleg a festőüzemben is ugye egy olyan környezetben tudnak dolgozni, ami egy embernek veszélyes lenne mondjuk. Tehát, hogy itt tudja úgy helyettesíteni az embert, hogy mentesül a munkakörnyezetnek a veszélyeitől. Szerintem az egy nagyon fontos dolog. Úgyhogy nekem ez volt az első ilyen nagy mérföldkő, ahol megtetszett a robotika. És nekem akkor nyílt ki leginkább így az alkalmazásokkal kapcsolatban a világ, amikor ide kerültem a Kukához, és így a korábbi munkatapasztalataimból egy csomó olyan pont felmerült, hogy itt is lehetett volna robotizálni, ott is egy nagyon jó megtérülés kalkulációt lehetett volna mögé rakni, mert hogy szerintem ez még ami rettentő fontos, hogy azért pénzügyi oldalról is közelítsük meg ezt az egészet, tehát nagyon fontos az, hogy ugye a robotrendszer az kitermelje a saját árát, tehát hogy megfelelő hasznot hozzon utána a cég számára. Nekem gyerekkoromtól öcsém egy picit rá volt függve a robotokra, úgyhogy így nőttünk fel. Aztán, amikor a Kukánál kezdtem dolgozni, és az első wow faktorom, amikor elmentem robotprogramozás tréningre. És tényleg én csináltam, és aztán már egyre bonyolultabb feladatokat csináltam én vele, és az nagyon közel volt hozzám a robot, az akkor nagyon megérintett. Aztán most nemrég csináltunk egy applikációt, egy adagolás technikát, ami meg 2 robot dolgozik együtt, és nagyon pontosan csinál mindent. Most teljesen, még mindig bennem ég, teljesen le vagyok nyűgözve a saját termékeinktől. Nekem középiskolás koromban volt az első robotikai élményem, ahol suli után mi lennmaradtunk a gépműhelybe, és hát ilyen-olyan gépeket ki tudtunk próbálni, és ott volt először lehetőségem arra, hogy robotot programozzak, és egy elképesztően bonyolult alkalmazást váltottunk valóra. Egy pohárba kellett kiönteni egy üveg kólát, de az megadta azt a kezdeti érdeklődést a technológia iránt, ami azóta is tart. Utána elég sok irányba elkalandoztam az életbe, és utána legközelebb az autóiparban találkoztam robotokkal, ott is egy üzemanyagszivattyú házat sorjázott 2 robot. És alapvetően ott ez egy nagy ugrás volt, korábban azt emberek csinálták, és
Hát mindenkinek fájt a csuklója, az izületei, azért ez egy elég megterhelő folyamat volt, hogy 2-4 mm-es furatokat szépen lesorjázzon az ember, és gyakorlatilag a robot ezt gyönyörű szépen meg tudta csinálni, borzasztó jó ismétlőképességgel, relatív ritkán hibázott, de akkor is nagyot, és nagyon szép munkát végzett. Utána megérkeztem a Kukához, és a másik oldallal is megismerkedtem, és itt már az applikáció tervezésbe és kivitelezésbe is nagyon nagy szerepem van, és hát elég széles palettán tudunk most már üzemelni, úgyhogy napról napra elképesztő, hogy milyen jó dolgokra képes ez a technológia, és mennyi potenciál van még benne. Hazudtam, mert most felmerült bennem, hogy feltennék még egy kérdést. Halljuk. Mert kibögted azt, hogy van olyan, hogy a robotok is hibáznak. Melyik a nagyobb probléma, hogyha a robot hibázik, vagy hogyha az ember? Ki a hibás akkor, hogyha a robot hibázik? Ha a robot hibázik, szerintem annak az oka általában könnyebben felderíthető, mert tudjuk, hogy mit kellett volna elvégezni, és azt hogyan. És nyilván az ettől való eltérés majd okoz valamit. Egy embernél sokkal nehezebb, ugye a szabad döntésjoga alapján ez kicsit komplexebb, miért úgy csinálta, miért érzékelte úgy, alapból egy embernek nincs fekete doboza, és nem lehet megnézni a hátterét a cselekvésnek. Egy robotnál ez sokkal egyszerűbb, és sokkal precízebben kikövetkeztethető. Tudnak hibázni, hiszen elromlik egy szenzor, egy PLC lefagy, bármi probléma felmerülhet, de sokkal kisebb ennek az esélye egy robotnál, mint mondjuk egy emberi hiba esetén. Illetve én azzal egészítem ki, hogy ha a robot hibázik, akkor ott software bug szokott lenni, amit az ember írt. Uh-huh. Tehát ez fordul inkább elő, és azért nehéz együtt dolgozni, vagy új kihívásokat rejt együtt dolgozni robottal, mert a robot mindig ugyanazt fogja csinálni, mindig oda várja az alkatrészt, és hogyha az ember nem odarakja, vagy más alkatrészt tesz oda, akkor az egy kérdés, hogy fel tudjuk-e ismerni, vagy nem. Van-e hozzá szenzorunk, vagy nem. Ha nem, akkor nem fogja tudni például felvenni azt az alkatrészt. Szóval keveset hibáznak a robotok. Tehát akkor az emberek és a robotok közös munkája, az tulajdonképpen egy ilyen tök organikusan fejlődő terület, ahol még mindig az embernek van nagyobb felelőssége, ha jól értem. Igen. Abszolút. És ez nagyon sokáig így is lesz. Ha csak az önvezetést nézzük, hogy nem tudjuk jól szabályozni egyébként, hogy egy autó önvezető képességénél a döntési pontok. Ezt leírni és leszabályozni, az elképesztően vékony jég. Hát nem véletlen, hogy évek óta vitatkoznak ezen igen. már. Igen, kis lépésben halad ennek a bevezetése. Hogyha a szabályozói kört nézzük, ugye Amerikában kicsit másabb ennek a szabályrendszer, Európában azért sokkal nagyobb korlátok vannak, és sokkal élesebb a kérdés, hogy ez kinek a felelőssége lenne, hogyha az autóvezetésnél maradunk, és mondjuk bármilyen vezetés támogató rendszert bekapcsolsz, a krízis helyzetben azért általában átdobja a labdát az embernek segítségképpen, és ez nagyon jól leírja azt, hogy az ipar jelenleg erről hogy gondolkodik, de csinálni kell, alkalmazni, felderíteni minél több esetet, határesetet, és én bízok abban, hogy ez záros időn belül megoldásra kerül. Igen, tehát azt látni kell, hogy azért ezek a rendszerek folyamatosan fejlődnek időről időre, ugye az önvezető rendszerek is gyűjtik be folyamatosan a forgalomból az információkat, és egyre jobbak lesznek, úgyhogy szerintem sem vagyunk annyira messze a teljes önvezetéstől, akár itt Európában. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, és akkor további jó munkát kívánok nektek, mert szerintem nagyon sokat profitál belőle mindenki a munkátokból. Köszönöm még egyszer. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen a lehetőséget. Én is köszönöm. Industrial Intelligence.